A Standmágus Kft. Több mint 15 éve támogatja a vendéglátóhelyeket innovatív, egyszerűen kezelhető szoftvereivel. Legyen szó bármilyen típusú vendéglátóhelyről, megoldásaink segítségével gördülékenyebbé és hatékonyabbá teheted az üzletvezetést, így több időd jut arra, ami igazán fontos, a vendégeidre. A Standmágus rendszerrel pillanatok alatt rögzítheted a rendeléseket, miközben a pult és a konyha rögtön megkapja az információkat. A készlet azonnal frissül, az NTAC adatszolgáltatás automatikusan megvalósul, a fizetési folyamat pedig gyors és hibamentes, így a vendégek elégedetten távozhatnak. Még az instabil net sem probléma. A Gastromágus egy felhő alapú rendszer, bármilyen eszközről elérheted, még a legpörgősebb vendéglátóhelyek számára is ideális. Segítségével bárhonnan figyelemmel kísérheted az üzleted működését. Az online mágus rendszerrel egy saját webshopot biztosítunk üzletednek. Ezen keresztül vendégeid bárhonnan könnyedén leadhatják rendeléseiket, akár az üzletben is. Vendéglátó szoftvereinkhez kapcsolható, így az adminisztráció is zökkenőmentes. Nálunk nem csak szoftvert, hanem egy elkötelezett csapatot is kapsz, akik végig kísérnek az úton. Kérj bemutatót vagy demóverziót még ma!